A szertartáson elhangzott II. Szent János Pál pápa szolgálatát hűsi módon teljesítette, bejárta az egész világot, példát mutatott arra, hogy nem a testi körülmények és adottságok, hanem a lélek ereje mire teszi képessé az embereket. Ajakon mindig is nagy tisztelet övezte a lengyel származású egyházi vezetőt, most a római katolikus templomban helyezték el erekjéjét. Az az ereké, amit elhoztam, az ő vérerekjéje. Úgy készítették ezt, hogy amikor a merénylet volt, akkor a kórházban a megfelelő kezelés formájában a vérét lecserélték, mert a fertőzéstől problémák adódtak, és ezt a vért, amit levettek tőle, azt a kórház titokban megőrizte, és csak amikor aztán halála után, meg amikor szenté avatták, akkor ajánlották fel, és ezek a vércseppek vannak beleitatva abba a kis szövet darabba, amit aztán az ereketartóban elhelyeztek, és hát szerte a világon, meg hát Magyarországon is több helyen megtalálható ez. II. János Pál pápa azok közé a szentek közé tartozik, akik példát adtak a hősies keresztény életre. Kitüntető dolog az, hogy a Nyíregyházi Irgalmasság templom a Szent Év kezdete alkalmából az örökösföldi római katolikus templom mellett itt megyénkben Ajakon lesz ez a ereklye elhelyezve, és ennek üzenete az, hogy őrizzük meg őseink hitét, buzgón imádkozzunk, és vegyünk példát Szent II. János Pál életútjából arról a tevékenységért, amit nem csak mint pápa, hanem mint a világ lelkiismerete tett élete folyamán. Az esemény segít a településnek abban is, hogy a lengyel-magyar katolikusok közötti kapcsolat még inkább elmélyüljön. Szerintem akivel csak nem beszélek Magyarországon, amikor szóba kerül II. János Pál, az mindig arról van szó, hogy nem csak egyetemes egyház főnöke, de ő is az volt, aki azt a szabadságot segítette visszahozni ide. Ezt a lengyel-magyar barátságot is mindig említette, amikor Magyarországon járt. Neki is fontos volt az a hagyomány, melyet mi most folytatjuk. Ez annak a folytatásának a része. Az erekét bárki megtekintheti az ajaki római katolikus templomban.